az SMME, Szociális Munkások Magyarországi Egyesületének 35. születésnapját ünnepeljük ezen a módon, és az a megtiszteltetésért, hogy én moderálhatom a beszélgetést, és hogy olyan meghatározó szakmai személyiségekkel ülhetek egy asztalnál, és meg is vagyok illetődve egy kicsit, akik egy-egy korszakát filmjelzik ennek az egyesületnek az életében. És be is mutatkozom, én Sebőné Báder Jászmin vagyok, szociális munkás, gyermekjóléti szolgálat munkatársa, és bemutatnám a mai vendégeket. Zál Mária, időrendi sorrendben ülnek, Gosztonyi Géza, Domszky András, Török Iván, Herzog Mária majd be fog csatlakozni online, és Meleg Sándor. És azt szeretném kérni. Bocsánat, én vagyok az, aki mindig mindenbe belekocsog, és van még ezekben a panelban egy olyan ember is, akit mindenképpen szeretnék köszönteni, aki ugyan nem ex-elnöke volt a Szociális Munkás Egyesületnek, de az államigazgatás részéről nélküle a dolog nem működött volna, és ő Csehák Judit, itt ül a második sorban. Ő volt a szociális esélyegyenlőségi miniszter annak idején. Szabad egy pillanat? Bocsánatot kérek, én is egy ilyen belebeszélős vagyok egyébként, mert senki nem lehetett volna elnök, ha nem belebeszélős ebben az egyesületben, és majd ha már úgyis itt van dr. Csehák Judit, mert szeretnék megosztani a jelenlévőkkel egy epizódot az egyesületünk előtörténetéből, aminek ő is szereplője, hogyha szabad. Kellemes epizód. Jó, köszönöm. Akkor én egy körkérdéssel kezdenék. Azt szeretném kérni, hogy mondjátok el, hogy hányban születtetek, és hogy mi az eredeti foglalkozásotok. Hát, és most. Géza gonosz kérdése. Tudom, hogy földtől nem mindig. 1951-ben születtem, amikor az Egyesületet alapítottuk, akkor nem úgy hívták, hogy szociális munkás, hanem családgondozó voltam a Csepeli Nevelési Tanácsadóban. Egyébként szociológus vagyok, az a szakmám. Én az előző életemben építőmérnök voltam, az országban az első családsegítő szolgálatot vezettem. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert ez tartott 3 napig, ugyanis 1985. február 28-án nyitottunk mi, és 3 nap múlva nyitott az összes többi családsegítő. Úgyhogy ez egy nagyképű duma, csak hogy én voltam az első, de hát hiszen egy 10-es csapatnak a tagjaként, úgyhogy kiváló kollégák voltak, szívem szerint az összeset megemlíteném. Hál' Istennek néhányan itt ülnek most is a teremben. És hány éves? 52-ben születtem, egy évvel később. Azt a foglalkozást elmondtam. Tehát, hogy gyakorlatilag én építőmérnök voltam, aztán végeztem szociológiát is, meg szupervízor papírom is van. Szociális munkát nem végeztem, azt csak tanítottam. De hát ezek a bizonyos nagypapa effektus, erről nyilván beszélünk. Persze, nyugodtan. Igen, 1952 én is. Másképpen nem lehettél volna elnök. Igen. Ez az elnökök éve volt, születési éve, többnyire. És én eredetileg oligofrén pedagógia, pszichopedagógia szakos gyógypedagógiai tanár vagyok, később szociológia szakon végeztem, ott lehetett blokkosodni családszociológiára és szociálpolitikára, és a mi szociológus hallgatói csoportunkban olyan csoporttársaim voltak, mint Táncos Éva, Szanyi Éva, Gyuris Tamás, és sorolhatnám, akik úgy, hát sokat beszélgettünk, főleg szociálpolitika szemináriumokon és a szünetekben is arról, hogy hát a területen dolgozunk, de kellene valamilyen, bocsánat, hát Zál Máriát kihagytam, mert vele is
csoporttársak voltunk, hogy kellene valami, ami több, mint ami külön szakképzettségünk és foglalkozásunk, valami, ami összeköti ezt az egészet, és hogy egy kicsit előre szaladjak, mivel mind jártunk akkor már a 79 óta működő Hazafias Népfront családgondozók klubjába, melyet Gajer Gyuláné és az itt is jelenlévő dr. Hegyesi Gábor vezette. Ott is beszélgettünk erről, hogy valamit kéne csinálni, és hamar rájöttünk, hogy ez a szociális munka, hogy nincs Magyarországon szociális munkás, szükség volna szociális munka szakra, de ebben, hogy ez így lett, nekem itt csak tanúként van némi beszámolni valóm, érdemem az kevesebb, úgyhogy tovább is adnám a mikrofont. Én kicsit kilógok ebből a egykorú kartáscsoportból, mert én még a világháború előtt születtem, a második persze, nem az első, a második világháború előtt utolsó békeében születtem, és hát az eredeti szakmám pszichológus. Aztán, hogy kerültem a kapcsolatba a szociális munkával, arról majd később a beszélgetés során majd még úgyis visszatérek. No, hát akkor én meg nagyon kilógok az elnökök évéből. Én 1979-ben születtem, úgyhogy én a Családsegítő Klubjával vagyok egyidős, és eredetileg én sem szociális munkás voltam, én egészségügyi területén dietetikusként végeztem, és egy napot nem dolgoztam belőle, mert ahogy végeztem, átkerültem a szociális ágazatba, úgyhogy aztán innentől kezdve már ugye az életpályám kellő mértékben sére került. Hát ezek nagyon érdekes válaszok, és nagyon szívesen elbeszélgetnék itt, hogy kinek hogyan volt a karrierje. Most egy újabb körkérdéssel mennék, mégpedig az, hogy mit jelent számotokra a szociális munka? Hát ez nagyon nehéz most ilyen időtávlatában, hogy mondjam, meghatározni. Inkább én is visszatérnék a forrásokhoz, hogy egy nagyon jó szellemi közeg volt számunkra ez a népfrontos családgondozói klub, nem is tudom, hogy hívták, családgondozó klubja. És szeretném újból azért kiemelni Gajer Gyuláné nevét, akinek azt gondolom, hogy nagyon nagy érdeme van abban, hogy mi tűrhetünk. Ezt úgy gondolom, hogy mindannyian így gondoljuk. Ő biztatott bennünket, és adta ezt a lehetőséget, hogy a szakmának az alapgondolatai kiformálódjanak. Ugye hozzá kell, hogy tegyem, ez a 80-as évek második része, kezdenek látszódni olyan társadalmi problémák, amikre nincs válasza az akkori társadalomnak és politikai vezetésnek. Azok a szakemberek, akik a családok közelében dolgoztak gyerekvédelemben elsősorban, mert még nem volt családsegítő központ, ugye az is egy nagyon fontos eredmény volt, hogy létrejöhetett. Tehát látszott, hogy a politikában is tulajdonképpen pozitív változás, hogy felismerték, hogy szükség van ilyen központokra, és tulajdonképpen szerintem a központok termelték ki azt az igényt, hogy legyen szociális munka. Nem is tudom, a tanszék, a Ferge Zsuzsa által alapított tanszék hány tag? Jó, hát igen. Tehát volt egy ilyen kutatási irányzat, abban is dolgoztam. A Ferge Zsuzsának voltam az asszisztense abban az időben. Tehát nagyon szép így visszagondolni, hogy milyen tudatosan épült fel az akkori szociális változásnak a környezete. Hogy volt egy kutatás, a kutatás kimutatta, hogy igen, van szegénység Magyarországon, és tulajdonképpen eljutottunk oda, de hol vannak a szakemberek. És mi akkor nagyon szélesen értelmeztük abban az időben ezt a szakmát, tehát például az érdekvédelmet is valamilyen szinten ide soroltuk,
de az világossá vált, hogy nagyon sok készség hiányzik, és tudás ahhoz, hogy ezt szakmának lehessen nevezni. Nagyon sokat segített ebbe a megalakuló szociálpolitikai tanszék, ahol már volt egy szellemi bázis, de az Egyesület előtt jött létre, én úgy emlékszem, ha jól emlékszem. Nem tudom, mikor szólal ez meg, hogyha így tartom, vagy Most időben ugyanakkor sok minden történt párhuzamosan. Mari nyilván szerénységből nem mondja, de körülbelül 1985-től péntekenként legalábbis a mi szociológus hallgatói csoportunk, akkor már végzett szociológusok voltunk, összejöttünk az ő lakásukon, és pont ezekről a kérdésekről beszélgettünk. Mindig azzal kezdődött, hogyha valaki új jött, megkérdezte a többiektől, de mi az a szociális munka, és ki az a szociális munkás. És akkor egy idő után nagyon fárasztó és unalmas volt mindig ezt megválaszolni, de nem volt hiába való, ezért nem is merném most meghatározni egyiket sem, mert olyan sokféle válasz született abban a társadalmi helyzetben is, meg a mi ismereteink, szorványos ismereteink összeadásával is. Azonban szeretném elmondani, hogy ha már itt az elején említettük a Hazafias Népfront családgondozó klubját, emellett és a zámari lakásán tartott összejövetelek mellett nagyon fontos szerepe volt az ELTE közművelődési tanszéki csoportja mellett létrejött szociálpedagógiai műhelynek is Tanigás Katalin vezetésével, aki szerencsére szintén itt láttam őt délelőttre, most nem látok, mert a reflektor a szemembe világít, hogy itt van-e még a Kati, de nagyon örültem, hogy vele is találkozhattunk itt, mert hogy ott is folytak ugyanilyen műhelymunkák. Tehát azt lehet mondani, hogy azok, akik maguk ugyan nem voltak szociális munkás végzettségűek, de a szociális munka valamelyik szakmai területén dolgoztak mégis a munkakörükben. Tehát akár családgondozóként, akár nevelési tanácsadóban családgondozóként, mint talán a Mari is Csepelen, vagy pedig gyermekvédelmi intézményekben. Ők kicsit önszerveződő, önképző módon próbáltak arra készülni, hogy mi lesz, hogyha lesz. És ez a 80-as évek közepe, ez a 85-ös év, ez azt hiszem, hogy tényleg ebben egy fordulópont is, hiszen akkor az előtt jön létre még szociológus elnevezéssel a szociálpolitikus képzés az eltén, és éppen 85-ben talán néhány kísérleti jelleggel, néhány családgondozó intézmény is, családsegítő központ is létrejön, tehát elindul a szakma, de ezt az előtörténetet például a szintén itt jelenlévő Győri Péterék is megírták annak idején az esélyben, nem onnan idézem, hanem én is átélhettem, de megerősítem, hogy úgy volt, ahogy ő ezt mondta. Írta. Folytatom a Andrást. Én az eredeti kérdéshez visszakanyarodva azt úgy értettem, hogy kicsit ilyen személyesbe is, meg intézményesbe is kérdezed ezt. Az én édesanyám az most hunyt el 103 éves korában, az elmúlt hónapban. Én arra emlékszem, hogy engem vitt Burdafoki barlanglakásokba, de egy szóval soha nem mondta azt, hogy szegénység. Ő volt az országban a legidősebb zöldkeresztes védőnő, ma már nem is emlékszik rá a társadalom, hogy mi az, hogy zöldkereszt. Vitt engem csak, hogy ne legyek kulcsos gyerek, tehát ez biztos, hogy meghatározta az én gondolkodásomat és világlátásomat, de az igazi iskolát nekem egy British Council ösztöndíj jelentette, amit pontosan akkor tudtam lenyomni, amikor ezt a bizonyos első családsegítős megbízást kaptam. Ugyanis Plymouthba tudtam menni 2 hónapra, és ez úgy zajlott, hogy minden délelőtt, minden délután valamilyen intézményt látogatni lehetett. Tehát 2 hónap alatt az ugyebár 30, 60, 120, hát mondjuk 100 darab intézményt biztos, hogy láttam. Úgy, hogy egyébként a városnak a szociális osztályvezetőjének a sarkában lehetett kosratni. Tehát hogy tulajdonképpen amit a szociális ágazatban, Angliában tudni lehetett, azt
föl lehetett szívni magunkra, vagy magamra. Tehát nekem ez volt az igazi szocializáció a szociális munka terén. Hát András által már említett ELTE közművelődési tanszékén és a TIT-tel közösen, de nem, akkor még nem szociálpedagógiai, hanem társadalompedagógiai műhelynek neveztük ezt. Abba én is közreműködtem Taigás Katival, meg a már elhunyt Kelencsek Kati kolléganőnkkel együtt, amire egyszer meghívtuk Csehák Juditot is, emlékszem, meg én köszöntöttem őt, amikor ott volt. Aztán a közművelési tanszékről áttanítottam a Ferge intézetbe, a szociálpolitikai képzésbe. Így kerültem kapcsolatba igazán a szociális képzésekkel, és aztán tulajdonképpen ez a kapcsolat nem is szűnt meg. Végig valamilyen formában különböző szociális képzésekbe kapcsolódtam. Amellett én ott voltam 88-ban a Szociális Munkás Egyesület alakuló ülésén, ahol hát tulajdonképpen kitörő örömmel fogadtuk az Egyesület megalakulását, ami annak végre valahára való elismerését jelentette, hogy szükség van szociális munkára, és lesznek ehhez értő szakemberek. Hosszú évek után kiszabadulhattunk abból a fikcióból, hogy a szocializmusban nem lehetnek szociális problémák. Ugyanakkor még jó darabig küzdeni kellett azzal a félreértéssel is, hogy ez a régi pártra emlékeztető képződmény, a szociális munkás versus szocialista munkás párt, ez a nyelvi egybecsengés, ez sok embert egy kicsit bizalmatlanná tett. Nagyon hasonlóan hangzott a kettő, és bocsánat, hogy egy ilyen anekdótát idehozok, ezzel egy kis tiklivel én egyszer vissza is értem, mert a Ferge tanszék megkapott egy ilyen módszertani családsegítő központ alakítási lehetőséget, és a Dózsa György úton, ez már azt hiszem 90-ben volt, 90 tavaszán, még a rendszer, az új kormány megalakulása előtt, tehát amikor a pártingatlanok már átkerültek tanácsi kezelésbe, akkor oda kimentünk, azt hiszem éppen Katival együtt, meg még valaki, ketten-hárman voltunk ott, és hát ott találtunk idős MSZNP tagokat, akik ott kártyáztak, és ők klub életet éltek ott. És amikor meghallották, hogy ez nekik itt megszűnik, és valami más lesz, és hogy ők innen el nem mennek, és traktorral se lehet őket innen kivontatni, akkor én éltem ezzel a nyelvi játékkal, mondtam, hogy értsék már meg, hogy hát már ez nem a maguk kéz, viszont még mindig a legjobb, mert ugye ez, hogy szocialista munkáspárt, meg szociális munkás, ez majdnem ugyanaz, hát még viszonylag ez a legjobb, nem, hogy ez kerül a helyükre, és akkor ezen elgondolkoztak, hogy tényleg, hát ez elég jó, és akkor megszűnt az ellenkezésük. Hát a többiről majd később. Hát én mit meséljek? De én ehhez képest... Mit jelent számodra a szociális munka, az eredeti kérdésem? Az eredeti kérdés, mit jelent nekem a számomra a szociális munka? Hát ez egy nagyon kemény filozófiai kérdés, és már délelőtt itt elmondtuk, hogy gyakorlati szakmai és elméleti tudás, tehát ezt jelenti. Nálam a gyakorlati rész hamarabb volt meg, tehát hogy én úgy kerültem a pályára, hogy polgári szolgálatosként a Magyar Honvédség az utolsó last minute akciót felkínálta nekem, hogy legyek szíves bevonulni, mondtam, hogy én nem vonulok sehova, adjanak valami más elfoglaltságot, és mondták, hogy jó van, akkor ott a szociális szolgáltató lehet menni, letölteni a 11 hónapomat, és így kerültem végső soron erre a területre. Én a gyakorlat felől kezdtem el építeni a saját tudásomat. Akkor már volt szociális munka, de amikor én oda kerültem, én erről semmit nem tudtam. Tehát én egészségügyis voltam, én ezzel semmit nem tudtam. Viszont egy idő után ez megtetszett nekem, ez a típusú dolog, és ezt én sem gondoltam, és akkor nagyon gyorsan, amikor ez lezajlott, be is iratkoztam szociális munkás képzésre, és aztán a végén teljes értékű szociális munkásként kerültem, és onnantól kezdve már
nem nagyon volt kiút ebből a rendszerből. Tehát nekem a szociális munka az elsősorban ilyen megközelítésben egy gyakorlatot jelentett, amiben én tudok az embereknek segíteni, és ehhez utána hozzátanultam azt az elméleti hátteret, amivel én ezt már magasabb szinten tudom csinálni. Nagyon érdekes volt hallgatni a személyes anekdotákat, és hogy kit, hogy vezényelt az élet erre a pályára. És tényleg 1985, ezt így többen is mondtátok, és hogy tényleg ez azért egy fiatal szakma, hogy Mihály Bulcsút is egy kicsit idézzem, de hogy a biztos alapjait pedig így ti raktátok le annak idején. És azt szeretném... A tihez hadd mondjam, hogy kint van a 440 ember, aki az alapító tag volt. Ők, mi közösen együtt, 440. Fantasztikus, igen. Ugyanezt a lelkesedést kívánom magunknak is, meg a jövő nemzedékének is. Én azt szeretném kérdezni, hogy a ti érátokhoz kapcsolódóan mi az a legnagyobb eredmény, amire igazán büszkék vagytok és szívesen emlékeztek vissza rá? Bocsánatot kérek, de Mindig beleszok. muszáj, hogy mindig beleszólni. Az elnökök jogosultsága. Nem, hát ilyen, ez talán a demens elnököknek a gesztusa, hogy azért még szeretnék két fontos dolgot elmondani, már csak azért is, hogy amit én ígértem, hogy dr. Csehák Judittal kapcsolatban ezt a kis epizódot elmondhassam, és ez megemlékező történet, hogy iszonyú sokat dolgoztunk azon, hogy egyesületet tudjunk alapítani. Tehát nem 88. június 4-én kezdődött, és aztán október 20-án fejeződött be az első közgyűlés, ami után létrejött a Szociális Munkások Magyarországi Egyesülete, hanem a 80-as évek közepétől folyamatosan különböző lehetőségeket kerestünk arra, hogy megszülethessünk. Na most akkor azért még az egyesület alapítás nem volt olyan egyszerű. 80-as évek második felében kezdett megnyílni ennek a lehetősége, de még nem nagyon. És szükség volt akkor arra, hogyha egy egyesületet bejelentenek, annak legyen egy olyan főhatóság patrónusa, amelyik felelősséget vállal és ellenőrzi a működését. Mivel mi a Hazafias Népfronthoz valahogy úgy helyileg kötöttünk a Gajer Anikón keresztül, ezért sokszor arra gondoltunk, hogy talán a Hazafias Népfront keretei között. És 86. március 18-án az Állatorvostudományi Egyetemen rendezték meg a Családgondozók harmadik országos konferenciáját. Szimbolikus a helyszín, és a Családgondozók országos konferenciájának ideális az Állatorvosi Egyetem nagyterme, és ott egy olyan plenáris ülésen, amin Vera Nekta is jelen volt, aki akkor a Szociális Munkásképző Iskolák Nemzetközi Szövetségének volt az elnöke, Bécsben volt ennek a központja. Ezen az ülésen Gajer Anikó volt az üléselnök, és ott engem delegáltak levezető elnöknek, és az volt a feladatom, hogy amikor az egyetemmel szemben lakó házból Zám Mária kisbabáját gondozta, át tud szaladni, akkor én hirtelen megadjam neki a szót felszólalóként, amikor látom belépni a terembe. Ez megtörtént, ő kisietett, és kezdeményezte, hogy a Hazafias Népfront felügyelete alatt hozzuk létre a Szociális Munkások Magyarországi Egyesületét. Dörgő taps, óriási lelkesedés, a jelenlévő Vas Csaba a Hazafias Népfront nevében megígérte a támogatásukat. Ezt követően azonban mindenféle adminisztratív akadályok következtében nem tudott az Egyesület létrejönni. És akkor múlt az idő. Közben a Zám Mariéknál gyülekező társaság áttette a székhelyét a Tecsapőbe, Rosszonyi Gézának a hívására, és ott folytattuk a munkánkat. Majd elkészült egy új koncepció és egy új kezdeményezés, mert akkor már volt minisztérium a szociális ügyeknek, az egészségügyel közösen, hogy
hogy akkor jobb lenne, hogyha ők lennének. De azért a Hazafias Népfront itt is megjelent. Tudniillik, készült egy kérelem dr. Zsák Judit miniszterasszonyhoz, amiben kértük, hogy támogassa a minisztériumával a mi egyesületi kezdeményezésünket, és itt van az 1988-as naptára, amelyben megkerestem, 1988. január 15-én 14 órakor Hazafias Népfront. Elmentünk oda, a naptáram köszöni a tapsot. Elmentünk oda, mert tudtuk, hogy ott lesz a miniszterasszony. De azt még nem tudtuk, hogy nem tudunk bejutni arra az ülésre, amire ő odaérkezik, viszont nagyon nagy szerencsénk volt, Zám Máriával mentünk, ő hozta a kérvényt, mert az ajtóban ott várakozott Acél Anna, akit viszont mi nagyon jól ismertünk, és vidáman elkezdtünk vele beszélgetni. 2 perce beszélgettünk az Annával, amikor teljesen váratlanul megjelent dr. Csehák Judit, akit Pozsgai Imre kísért oda az ajtóhoz, ők köszöntötték Acél Annát, mert hiszen jól ismerték, és akkor hát nekünk is köszöntek, mi is köszöntünk, és Zám Mari átadta a miniszterasszonynak a kérvényt. Azt mondta, válaszolta Csehák Judit, egy kérvény? Igen, mondta a Mari, és bementünk, mert hogy az ajtónál azt hitték ezek után, hogy akkor már nekünk is szabad bejárásunk van oda. Elkezdődött az ülés, ott mindenféléről szó, voltak előadások és kis előadások, hozzászólások, aztán kérdéseket lehetett intézni a miniszterasszonyhoz. Azt mondta nekem Zám Mari, te Domszky. Hát én most odaadtam ezt a kérvényt a miniszterasszonynak, de hát nyugodtan el is feledkezhet róla, vagy félreteheti, vagy most mit csináljak, megkérdezzem tőle? Kérdezni. És jelentkezett és megkérdezte, amire azt válaszolta dr. Csehák Juditól, hogy Zám Máriáék kérelmét elolvasta, és a minisztérium vállalja a Szociális Munkások Egyesületének a felügyeletét és a támogatását. Tehát ez egy nagyon fontos, kicsit véletlenekkel tarkított, de mégis azért a felelős döntéshozóknak az érdemét is tanúsító epizód, és a mi egyesületünk történetéhez hozzátartozik. Erről idáig szerintem sehol nem beszéltünk, de ez így történik. Hát ez csodálatos, igen, és hogy tényleg a véletlenek közrejátszása is, de nyilván nem csak véletlen, hiszen rengeteg munkátok van mögötte, és András talán egy picit meg is válaszolta, a legnagyobb eredmény az, hogy bocsánat, most itt meg vagyunk. még egy, ami minden szociális munkásnak nagyon fontos tulajdonsága kell, hogy legyen, hogy minden adódó véletlen alkalmat meg kell ragadni, és legyen ott nálunk a kérvény, mert nem lehet tudni, hogy mikor tudjuk átadni. Igen, és annyiszor kell elküldeni a kérvényt, amíg valami választ nem kapunk rá. Így igen. van, és mi még ugye a Konrád György látogatóján nevelkedtünk, úgyhogy tudtuk, hogy ezeket csak így lehet. Igen. Megkérdezhetjük dr. Csehák Juditot, hogy ő hogy emlékszik erre? Sajnos egyáltalán egy pillanat a Judit, egy mikrofon. pillanat. Tehát a kezdőpártosságában mondtam azonnal igen, hiszen előtte való hónapban kerültem a hivatalomba, és ezek szerint a kezdőpártossággal a szociális munka alakulását, szervezet alakulását is segítettem. De egyébként félretéve a tréfát, valóban abban az évben, meg utána a következő 2 évben 8000 szervezet jött létre, akkor, amikor megalakulhattak a mindenféle önkéntes és állampolgári civil tevékenységet támogató szervezetek, és igazából ez a társadalmi környezet volt az, ami mindazt a irányítási, közigazgatási, pénzügyi hiányosságot, ami ezen a területen akkor volt, és azóta szomorúan látom, hogy csak fokozódott, tulajdonképpen valamelyest pótolta. Annyiban romlott a helyzet, hogy ez a civil tevékenység ez tulajdonképpen nem erősödött, nem erősödhetett meg, hanem mindenféle centralizálások okán tulajdonképpen ennek a jelentősége, ennek a haszna, ennek a lendülete
értékelő mondattal, egy tapsot az persze. Tehát én egy értékelő mondattal még hadd egészítsen ki, hogy én azt gondolom erről az egész történetről, hogy ez az, amit ma elképzelhetetlennek tartom. Tehát az, hogy egy felelős állami vezető ilyen gyors döntéseket hozzon, autonóm döntéseket hozzon, ez ma teljesen elképzelhetetlen. Tehát ez a különböző generációknak, vagy a különböző politikai korszakoknak az eltérő államigazgatási viselkedését is mutatja. Igen. Köszönjük szépen! Azért visszatérek az eredeti kérdésre. Ezen kívül mi az, amit igazán visszaemlékezel, és hogy igen, ez egy igazi eredményem, egy igazi büszkeségem? Én azt gondolom, hogy fontos a jelennel való kapcsolatunkról beszélni, mert ugye megalakult az Egyesület, egy lehetőséget kapott a szakma a fejlődésre, és én azt gondolom, hogy ennek a megalakulásnak nem az az eredménye, hogy létrejött egy ilyen szervezet, hanem hogy létrejöttek szakmai sztenderdek, és az valóban az Egyesületnek köszönhető, annak a sok-sok szociális munkásnak, aki később aztán ebbe bekapcsolódott, és a szakmai profilt tulajdonképpen kidolgozta, és sokat tanulhatott a szakma. Tehát a képzések is ugye valamikor akkor indultak el. Én úgy emlékszem, de ugye koromnál fogva is, ha már ilyen szemtelen volt a beszélgetés vezető, akkor most már hivatkozok rá, hogy ilyen pontos évszámokra nem emlékszem, de ugye a Pécsi Egyetem volt a második felsőfokú oktatási lehetőség a szociális területen, ahol megalakult a szociálpolitika tanszék, amiben szintén az alakulásban részt vettem, és a kurikulum kidolgozásában. Tehát igazából azt gondolom, hogy az Egyesületnek ebben volt nagyon nagy szerepe, hogy létrejött Magyarországon is az a szakma, amelyik meghatározott sztenderdek szerint tud működni. Egyébként én is visszakérdezek akkor, hogy vannak ma az itt ülők, és mi is, hogy vagyunk, hogy mennyire sikerül a szakmának betartani a szakmai, hogy mondjam, profilját, illetve mi az, ami változott a 30 év alatt, hogy mi az, ami bekerült a szakmaiság körébe, a szociális munkaterületén. Szerintem a Sanyi válaszol. A Sanyi válaszolhatna, mert úgyis mindig azt mondja, hogy ő erre mit mondja, de most akkor itt megadjuk a szót, ha lehet. Köszönöm. Jó? Ugye egy kicsit szerintem már ilyen nyugdíjas klubként vagyunk itt, hogy ki mire emlékszik, mi volt a múltban, de igazából azért ülünk itt, hogy valamilyen módon mi is reagáljunk, és hogy az itt ülők is el tudják mondani, hogy ők hogy élik meg jelenleg a szakmát. És itt huszárosan akkor átkerült a másik oldalra a szó. Én azért arra kitérnék egy nagyon picit, hogy még mielőtt én szóba kerültem, azért mégiscsak Gézához kellene dobni a labdát, mert neki volt ez az őrült ötlete, hogy akkor ezt az Egyesületet újra életre keltjük. Elmeséljem a sztorit? Meséljed, mert hogy addig gondolkodok, hogy mit mondjam. Oké, jó. Ez a történet úgy volt, hogy a mostani panel beszélgetésben van egy hiányzó szereplő, kettejük között a Majnádné Lipai Éva, őt szándékosan nem hívtuk meg, mert azt gondoltuk, hogy jobb a békesség. Egy 20 éves periódusban volt ő az Egyesületnek az elnöke, és tulajdonképpen az történt, hogy ebben a 20 éves időszakban az Egyesületből lett egy egyszemélyes magánvállalkozás, ami nagyon sok embernek nem tetszett, és nagyon sokan próbáltunk tenni, interveniálni, beszélgetni vele, stb. Teljesen lepattant mindenki, itt van a nemesürítés, azt hiszem Hegyesi Gábor is próbálta, én is, egyikünknek se sikerült, és akkor egyszer 2020. augusztusában, nem tudom miért, fogalmam sincs, hogy miért, az jutott eszembe, hogy küldök az Évának egy ilyen virágküldő szolgálattal egy nagy csokor virágot,
azzal a felirattal, hogy köszönjük, hogy 20 évig megőrizte a brandet. Mármint a Szociális Munkás Magyarország Egyesületének a brandjét. És én tudom, hogy mikor kapta meg, mert hiszen a szolgálat az elmondta, és 5 perccel rá fölhívott engem, hogy Géza, megkönnyeztem, mit segíthetek. Na most azért 71 éves koromra, vagy akkor itt 69 voltam, tanulom meg azt, hogy az emberekben nem csak belerúgni kell, hanem egy kicsit megszeregetni, még akkor is, hogyha azt nagyon nem akarjuk. Ez persze az én személyes nagy tanulságom, de hogy ettől indult el az, hogy újra lehetett szervezni az Egyesületet, és akkor az volt, hogy oké, senki másnak nem adom vissza azt a félreadót, csak neked, mármint nekem. És akkor mondtam a Sanyinak, hogy oké, én 3 hónapra elvállalom, tehát év végéig, és akkor csináljuk meg az új közgyűlést, stb. Ez meg is történt, és kb. 8 hónapig tartott az, míg tényleg megnyugtatóan el lehetett rendezni ezt a dolgot. Ez a spongyátra esete. Tehát most szerintem nem ez a legfontosabb. A lényeg az, hogy most újra vagyunk, és szerintem a szociális ágazatban messze a Szocmunkás Egyesület az, ami a legaktívabb és a legklasszabb dolgokat csinálja. Hát persze országos szociálpolitika szempontjából hangja tüszök. Van sajátom. Na, és akkor így kerültem én be a képbe, hogy egyszer csak csörög a telefon, fölveszem, Gosztonyi Géza vagyok. Tehát, hogy így. És akkor a Géza a maga kis gyengéden meggyőző stílusával mondta, hogy akkor ezt most így akkor csináljuk már meg közösen. És hát akkor első körben ugyebár az elnökségnek a tagja lettem, és akkor utána egyszer csak így megkaptam ezt a stafétabotot, és ez volt most már második évet, tehát most már a második évet fejezzük be. És hát ami ebben az Egyesületben most azt gondolom, hogy nagy érték az, hogy hatalmas nagy közös gondolkodásokat tudunk csinálni. Tehát, hogy részben az elnökségen belül, részben pedig, hát van egy ilyen informális elnöksége jelen pillanatban az Egyesületnek, ami legalább 10 emberből áll, és egy ilyen messenger csoportban folyamatosan egymás agyát nyaggatjuk mindenféle ötletekkel, hogy mit kéne megvalósítani. És én azt gondolom, hogy ez nagyon nagy erő, mert borzalmasan kreatívak vagyunk ebben a csoportban, és rengeteg ötletünk támad. Nyilván ezeknek egy részét így nem tudjuk megcsinálni, mert hogy még ez majd később, meg erőforrás, meg feltételek, de gyűlik mindig az ötlet, hogy mi mindenben lehet belefogni. És hogy így a jelen pillanatban hogyan vagyunk mi a szociális munkásokkal, nagyon sokszor beszélgettünk a terepen kollégákkal, hogy hát lépjenek be szakmai szervezetekbe, hozzánk, a Magyóébe, ide-oda, legyenek szakszervezeti tagok, és akkor mindig az egyik ilyen standard válasz, hogy de hát ezek a szervezetek nem csinálnak semmit. Úgyhogy mi most ráálltunk arra a taktikára, hogy minden hónapban kiírjuk a Facebookra, hogy mit csinálunk, és hát alig van olyan hónap, amikor 8-10 dolgot nem csinálunk. Nyilatkozunk a sajtónak, levelet írunk, konferenciát szervezünk, nyílt elnökségi üléseket tartunk, amik egyfajta tagságnak kinyitott brainstormingot jelentenek, és megbeszélünk mindenféle dolgokat. Elindultak a munkacsoportjaink is, amik hol jobban, hol kevésbé jobban, de azért működgetnek. Tehát próbálunk valami olyasmi dolgot létrehozni, ami a 21. században meg tudja fogni a területen dolgozókat, hogy ők maguk is meg tudják tapasztalni, hogy részesévé tudnak válni egy egyesületnek a működésének. Én a gyakorlatban nagyon sokszor azt látom, hogy van egy ilyen társadalmi kultúra Magyarországon, amit valahonnan megörököltünk, vagy valahogy kialakult, és ez a szociális munkásokra is egy az egyben vonatkozik, hogy valaki csináljon valamit. Tehát, hogy mi itt ülünk, és várjuk, hogy majd jöjjön az erős ember, és akkor majd ő fölemeli ezt a dolgot, és hogy valami egészen más szemléletet próbálunk sugallni, hogy gyertek ide, fogjuk meg, és vigyük. Tehát, hogy ezzel így lehet dolgozni. Hát mi vagyunk az empowermentnek a hazai úgymond profétái. Tehát mi beszélünk arról, hogy a klienseket képessé kell tenni, föl kell hatalmazni, hogy önállóan tudjanak a saját életük fölött felelősséget és kontrollt gyakorolni, és hogy ez a szociális munkásokra is érvényes. Tehát, hogy tessék szívesek összeszedni magukat a szakmának, és belenni. Na és akkor ebbe akarunk egy platformot teremteni. Nyilván más kihívásai vannak a mai szociális munkásnak, mint volt ez a 80-as éveknek a végén, a 90-es éveknek. Én egyébként azt látom, hogy még a 2000-es évtizedekkel, vagy a 2014-15 előtti időszakokhoz képest is egészen más kihívások vannak a szakmában. Sokkal nyomottabb most a szakma, sokkal kevésbé lehet aktiválni embereket, de valamilyen módon
kell erről beszélnünk, kell erről dolgoznunk, és azt gondolom, hogy az előző évben és az idei évben is rengeteg mindent tudtunk ezért csinálni. Egy pillanatra visszatérnék a kezdetekre, tehát az alakuló ülésre, ahol egy különös dolog történt. Ott volt egy ilyen túlmozgásos fiatalember, aki már a plenáris ülésen is felszólalt dühösen, hogy hát hogy kerül ide olyan valaki, aki maga soha nem volt szegény. Hát ezt elsősorban Acél Annára hegyezte ki, akiről mondta, hogy ő az elit életét élte, nem volt rászoruló, hát hogy kerül ide, de aztán ezt a túlmozgásosságát folytatta ez a fiatalember, mikor szekciókra osztottunk. És engem véletlenül a roma szekció hívott be a saját csoportjába, mert hogy közülük többeket, mondjuk Sztojka Katit és másokat ismertem, részben tanítványok voltak, részben tréningeket tartottunk, nekik csoportokat tartottunk, és akkor oda is berohant ez a fiatalember, és azt mondta, csak olyanokat engedjetek be magatok közé, akik hitelesen közétek tartoznak. Na, akkor én zavarba voltam, hogy mondom, én tudomásom szerint nem rendelkezem cigány ősökkel, bár az se lenne baj, ha rendelkeznék. Mondom, most döntsétek el, hogy itt maradhatok-e, vagy rögtön menjek ki. Hát mondták persze, hogy maradjak ott továbbra is, és aztán később is jó kapcsolatban voltam velük, sok mindent csináltunk együtt. De most, ha már az Egyesületre tekintünk, én a legfontosabb feladatának azt találtam, már azelőtt is, mielőtt én lettem volna az elnök, meg aztán, amikor én lettem az elnök, akkor különösképpen, hogy a professzionalizálódást segítse. Tehát azt, hogy ez szakmásodjon, szakmává váljon, igazi szakmává. De ebben a szakmásodásban azért egy kicsit mindig háttérbe szorultak a nem felsőfokú intézménybe végzett, tehát a nem okleveles szociális szakemberek. Én mindig, miután részt vettem kezdeményezőként, részt vettem a szociális asszisztens képzésbe, sőt előtte az úgynevezett humánszolgáltató szakképzésbe, a EGRI Kossuth Zsuzsa gimnáziumba, szakképző intézménybe, középiskolába, aztán később is különböző szociális területeken dolgozok, de főleg a szociális asszisztenseket emelem most ki, akiknek valami módon gyenge volt a képviselete, vagy semmilyen képviselete nem volt az Egyesületben. És még kevésbé volt képviselete azoknak a csoportoknak, szakembereknek, akik a már itt is említett házi vagy területi gondozást végzik. Tehát az úgynevezett családgondozók, akik kijárnak az idősekhez. Sok szupervíziót tartottam nekik, és azt láttam, hogy nekik aztán végképp hiányzik ez a szakmai identitásuk. Nem érzik igazán a szakmához tartozónak magukat. Végzik a munkájukat, ki szívesen, lelkesen, szakszerűen, ki kevésbé, de a szociális munkást ugye azt csak a diplomásra értjük, aki egyetemet vagy főiskolát végzett. És ezek a különböző tanfolyamokon, OKI-s képzésekben és egyebekben végzett szociális szakemberek valahogy kimaradtak az Egyesületbe is a figyelem fókuszából, és azt gondolom, hogy ez még mindig ma is probléma az Egyesületben. És akkor még András nem válaszolta. Még úgy sem. És még te sem. Olyan sokat beszéltél. Mondja. Mert én azt szeretném megkérdezni, mi volt a kérdés, vagy mi volt a te időszakodban a legfontosabb? Az én időszakomban mi volt a legfontosabb? Én 1994-95-ben lettem az Egyesület elnöke. Tartok tőle, hogy azért, mert mintha addigra kiderült volna, hogy az alapító tagok közül ki nem volt még, az András nem volt, és így lettem talán elnök. Nem az én érdemem az, ami az alatt történt, amikor én elnök voltam. Tudni,
2004 őszétől részt vettünk egy nagy nemzetközi projektben, amit mindenki FÁR projektnek mondott, Nemes Judit szíves személyes közlése, hogy FÁRE-nek kell helyesen ejteni, tetszőleges. Ennek az volt a célja, és a Szociális Munkások Magyarország Egyesülete, tehát a mi egyesületünk volt ebben a szerződő fél, hogy létrehozzuk a nagy szociális egyesületek közös konglomerátumát, a Szociális Szakmai Szövetséget. Tehát ez a 3S létrehozására irányult ez a projekt, azért, hogy a szociális szakmák érdekérvényesítő képességét növeljük. Hosszabb távon egy szociális szakmai kamara létrehozása volt a vágyálom, hát ez azóta is van. És ezen kívül még a tevékenységéhez néhány alprojekt tartozott, az egyik kézikönyveknek, szakmai kézikönyveknek a kiadása, ez megtörtént. Aztán egy közös irodának a létrehozása, ez lett aztán a sokáig működött Lilium utcai 3S székház, valamint a Háló című hírlevélnek a újságnak, bocsánat, eredetileg hírlevélnek indult, de szép és nagyon értékes újság lett belőle, és a szociális munkaetikai kódexének az elkészítése. Ezen dolgozott a 4 egyesületnek közös, 4 egyesület közös munkacsoportjai ezen dolgoztak, és nekem elnökként az volt az érzésem, amíg ez a projekt tartott, hogy amikor a többi egyesületi elnökökkel együtt ültünk, akkor egy fél évig az volt az alapvető feladatom, hogy az ellenérzésüket feloldjam, és az együttműködési képességünket erősítsem, és hát vagy elhiszik nekem, vagy nem, ez sikerült is, mivel a munkát sikerrel befejeztük, és ebben nagyon-nagyon nagy munka volt. Erre tulajdonképpen büszke vagyok. Ebben az időben jelentek meg a mi egyesületünknek is kiadványai, de nem az elnöknek volt hozzá köze, hanem az egyesület tagjainak, tehát az emberi jogok tanítása és tanulása kézikönyv a szociális munkásoknak 94-ben, vagy a Csató Zsuzsa szerkesztette szociális munka és egészségügy tanulmányok, ez is 94-ben. Ezek akkor történtek, de mondom, hát jó dolga volt talán az elnöknek, mert sokan dolgoztak sok értékes munkában, és ezt igazából csak, hogy mondjam, egy kicsit erkölcsileg kellett támogatni. Én most mondom a válaszomat erre a kérdésedre, hogy mi volt a legfontosabb abban az időszakban, amikor én elnök voltam. Én is úgy éltem meg, ahogy az András is, meg a Mari is, és azt hiszem, hogy az elnököknek ez a hálás szerep adódik, hogy valahogy ebben a szakmában mindig úgy éreztük, hogy ez valami virágzó időszak volt. Kívánom, hogy te is így érezd. A következő volt, tehát az egyik ilyen nagyon nagy dobás volt, az 1993-as IFSW konferencia Debrecenben, és ebben az volt az igazán érdekes, hogy nekem az egy határozott koncepció volt, hogy nem minden Budapesten legyen. Tehát ugye itt most budapesti értelmiségiek vagyunk, a Sanyi már vidéki. Tehát, hogy minél több dolog az egész ország bevonásával, vagy az országban dolgozó kollégák bevonásával történjen. Az egyik ilyen volt ez a debreceni konferencia. Most ez egy nagyon érdekes poén, hogy ugye a nemzetközi szinten állati nehéz egy ilyenhez hozzáférni, és sok-sok évvel előre minden le van vajazva, tehát mire egy konferenciát az ember megszervezhet valamelyik országban, azt jóval korábban már el kell dönteni, előkészíteni, tehát ez egy nagy mutatvány. És erre az évre, 93-ra tulajdonképpen a norvégoknak már megvolt a konferencia ígérve. És akkor én egy ilyen nemzetközi ülésen ott voltam, köszönhetően a Szociális és Egészségügyi Minisztérium pénzügyi támogatásának, amelyik a repülőjegyet kifizette, és észrevettem, hogy a skandinávoknak van egy ilyen, a kollégáknak van egy ilyen játékuk, az a bugyutaság, hogy hány darab országstempli van az útlevelében.
És akkor eszembe jutott, hogy hoppá, de hiszen ha megszervezzük ezt a konferenciát Debrecenbe, akkor tudunk 3 darab egynapos tereplátogatást csinálni Csehszlovákiába, Ukrajnába és Romániába, és akkor 3 stempljük lesz. Úgyhogy én ezt rögtön elmondtam a skandináv kollégáknak, akik mindegyike támogató alatt állt a mögé, hogy akkor ne Norvégiában legyen ez a 93-as konferencia, hanem Magyarországon, de norvég-magyar kooperációban. Tehát a norvégok adták hozzá a kezdőtőkét, állati együttműködők voltak, nagyon jól, nagyon szívesen emlékszem erre, és itt kint a vitrinek között még megvan, mert megtaláltam a programfüzetet. Na, ilyen programfüzetet szerintem a világ még nem látott, ugyanis az utolsó oldal az úgy szól, hogy van egy mátrix, tehát két programfüzet mindkét oldalát elfedi az a tábla, ami az egyes szekcióknak az üléseit így időrendbe besorolja. És úgy lehet olvasni az egészet, hogy akár egy ilyen folyamatos mondatként is, hogy te melyik ülésekre szeretnél menni, és akkor a következő az mi a szervesen hozzáépülő következő szekció. Tehát ebben egy hihetetlen agymunka volt ezt előállítani és előrakni, és nagyon-nagyon jól sikerült ez a debreceni konferencia, úgyhogy nekem ez egy nagyon emlékezetes eset. A másik 2, és azért fura ez, hogy én most mind a 3 esetben ilyen nemzetköziről beszélek, mert ugye az előző panelnál a végső szó, a Herbert Paulisinnak az volt a végső szó, hogy hát igen, a nemzetközi együttműködést is kéne erősíteni. Ez, hát azt kell mondjam, hogy ez alapvetően azért volt nehéz a Szocmunkás Egyesületben is, mert hiszen a kollégák nem nagyon beszélnek angolul, tehát ha beszél, akkor nem elég határozottan, nem elég a magabiztosan, és így tovább. Tehát, hogy ez kevésbé fontos. Volt 2 olyan tanulmányút, amire ugyancsak nagyon büszke vagyok, és ez az én éveim alatt volt. Az egyik egy írországi volt, ahol az volt a lényeg, hogy egy családjogi bíróság, most nem is tudom pontosan, Child Hearing Unit, tehát hogy gyakorlatilag egy ilyen modellt néztünk meg, és 10 mentünk el kollégák. A másik pedig az izraeli kollégák voltak, akik vendégül láttak ugyancsak egy ilyen 10 fős delegációt. Nyilván ez annak is köszönhető volt, hogy akkor egy ilyen közép-kelet-európai nyitás volt, tehát ma ez nehezebb lenne egy ilyet megszervezni, hát különösen Izraelben most. De hogy ezek nagyon fontos dolgok voltak az Egyesület tudásanyagára, meg a tapasztalatanyagára nézve. Úgyhogy ezek fontosak voltak, a hírlevél is fontos, de még egy van, amit kiemelnék, az pedig a szociális munka szótára volt. Ezt a Pikkatival közösen adtunk neki nevet a gyereknek, de nem mi ketten voltunk a legfontosabbak, hanem az a 224 ember, aki tételesen mind fel van sorolva az első 3 oldalon. Szóval, ha valamire, akkor erre az eseményre, vagy erre a 3 oldalra azt hiszem nagyon büszke lehetek, akik részt vettek ennek a szociális munka szótára létrehozásában és megalkotásában. Ma már valószínűleg nem papíron kellene az ilyet kiadni, hanem interneten, de az a munka, amit közösen ennyi ember együtt csinált, az azt hiszem, hogy párját ritkítja, és ez mindennyiünket dicséri, úgyhogy így visszamenőleg is még egyszer is nagyon köszönöm nekik. Igen, a sztorizgatás volt a lényeg, meg a cél, hogy abba, mivel hogy 35. születésnapot ünneplünk, de hogy valóban nagyon fontos a ma szociális munkája is, és hogy mi hogyan érezzük, és a képességtevés a lényeg, és hogy magunkat kell képessé tenni először, hogy utána másokat képessé tegyünk, és nagyon sok mindenre visszautaltatok az előző beszélgetésekből is, a szétaprózódás, hogy egységben legyünk, hogy a nemzetközi szövetségek, kitekintések, onnan mit tudunk átemelni. Igen, majd erről is fogunk beszélni. Én nekem most egy olyan kérdésem van, hogy tagok vagytok-e még? Hát sajnos én már nem. De kiléptél? Hát, nem léptem ki, de ugye nem vagyok aktív a
az Egyesületbe, és hát én azt gondolom, hogy az nagyon fontos. Tehát nagyon nagy örömmel hallottam, amit te mondtál, hogy próbáljátok a tagság egészét bevonni ebbe a fejlesztő munkába, mert én azt gondolom, hogy minden szakmának vannak ilyen, hogy mondjam, mélypontjai, bár nem tudom, lehet, hogy ez nem az, ami most van. Két oldalról nézhetjük, mert hogy mennyire nagy szükség van a szakmára, az ugye nem a mélypont, de hogy mennyire van lehetőség az építkezésre, a fejlesztésre, mert összeszoruló szívvel látom, vagy hallom, olvasom, hogy mennyire nem arról szól ma a szakmának a működése, hogy fejlesztések vannak, hanem sajnos inkább ez a nagyon erős összehúzódás, hogy az alapok, amiket mi annak idején képviseltünk, hogy lokális legyen a szerveződése a szociális munka területeinek, intézményrendszerének, hogy ez ma mennyire nem él, hogy tulajdonképpen egy totálisan kiszolgáltatott intézményrendszerekről és szakemberekről, szakmáról van szó. Lehet, hogy nem jól látom, de én ezt látom. Úgyhogy azok az alapelvek, amiket mi annak idején megfogalmaztunk, attól nagyon messzire érzem most. Így őszintén szóval kívülállóként is, mert ugye nagyon rég volt, amikor én aktívan részt vettem, mint szociális munkása a munkaterületen, de azt gondolom, hogy ez valahol egy kihívás is lehet a szakma számára. Hogy lehet, hogy nagyon rosszak a peremfeltételek, hogy mit lehet tenni, meg hogyan, de hogy most itt van a belső munkának a lehetősége és ideje, hogy fel lehet készülni arra, hogy lesz ez másként. Meg hát nem tudom, mennyire lehet egy mai szociális munkás aktív részese a változásnak. Mennyire tud a szakma beleszólni a szociális ügyek alakulásába. Ez egy kérdés. Igen, én azt gondolom, hogy amennyire mi egyenként beletesszük magunkat. Én például beleteszem magam, és ott vagyok, és egy ember vagyok, de én viszem a szociális munkának a kis lángját, és remélem, hogy sokan vagyunk így, és most már a SMME kitűzőtől lehet a Tünde, nem tudom, hogy itt ül-e, de hogy nála vannak a kitűzők, úgyhogy aki tag, akkor azt kérem, hogy kérjen tőle, és akkor viseljük ezt, és próbáljunk meg tényleg ilyen nagy konglomerátumba összeállni, vidéki rocsókat szervezni, szóval azért vannak szerintem pozitív kilátásaink, és kellett szerintem ez a felékberugás idézőjelben mondva, hogy ebből föl tudjunk állni, és tudjunk szerveződni. És visszatérve a kérdésemre, te tag vagy, Géza? A rövid kérdésre azt hiszem eddig is kiderült, hogy igen. Igen, aktív. Nem tartom magam. Pedig az vagy, ha belefeketedsz. Vannak helyzetek, igen, vagy vannak ilyen kötelmek, amikből nem lehet kilépni, és ezeknek az esetében fontos, hogy milyen az ember szubjektív viszonya hozzá. Az én szubjektív viszonyom ehhez az, hogy én azért 71 évesen egy másik életállapotban vagyok, és nem érzem úgy, hogy alkalmas lennék arra, hogy bármit is a szeretetemen kívül segíteni tudnék. De hát ugye az a lényeg, a cuki önkénteskedés és a szeretet, és szeressük egymást. Charity van? Igen, charity van. Igen, hát itt ezt ma charity-nek hívják, Igen. de igen, szóval azért ez a karitatív érzés ez megvan. Köszönöm. Iván? Én se léptem ki, valahogy elfogyott körül. Én se léptem ki, csak valahogy elfogyott körülöttem az Egyesület. De tulajdonképpen azt gondoltam, hogy tag vagyok. Sőt, csomó más egyesületben, például tiszteletbeli elnök vagyok. Úgy emlékeztem, hogy itt is az vagyok, de ez valahogy mintha elpárolgott volna. Lehet, hogy nem vagyok már tiszteletbeli elnök se.
nekem, mint most a tagnyilvántartást vezető elnöknek van nagyon nehéz helyzetem, mert hogy alapvetően van egy nyilvántartásunk, és abban a nyilvántartásban az az ember szerepel, akiről találtam anyagot abban a 3-4 ládában, amit a Géza leszállított nekem a lakásomra, és hogy ez egy nagyon nehéz dolog, mert hogy szerintem egy jó évet küzdöttünk azzal, hogy kitisztítsuk, hogy ki a tag, ki nem tag, végignéztük a bankszámla kivonatokat, hogy honnan érkezett tagdíjbefizetés, találtunk olyat, aki befizetett, aztán megkérdeztük, ő nem is emlékezett rá. Tehát olyan nagy kalandok voltak. Most jelen pillanatban ott vagyok, hogy 109 olyan név van a taglistánkon, aki tényleg tag, és akiről van tagnyilvántartási lapon, vagy bármi aktivitás, ami benne van. Ja, és én is tag vagyok. Tehát, hogy, és egy kicsit visszakapcsolva az előzőekre, hogy ez a hogyan vagyunk mi ebben a szociális munkásként ebben a mostani közegben, én azt szoktam mondani a kollégáknak, hogy itt az a kérdés, hogy meg tudjuk-e teremteni magunk körül azt a buborékot, amiben mi tudunk úgy szociális munkások lenni, hogy közben a világ a feje tetejére állhat, de ott abban a szituációban, abban az 1 órában, amikor esetmegbeszélünk, szupervíziót tartunk, egymással beszélünk a szakmakérdésekről, akkor nem a körülöttünk lévő világ, a gondoskodás politika és az összes többi hülyeség határozza meg a mi gondolatainkat, hanem a szociális munka meg az, amiről mi azt gondoljuk, hogy a szociális munka. És ha ezt meg tudjuk csinálni, akkor mindenki úgy kell fel az asztal, hogy de jó beszélgetés volt ez. És a területi szerveződésen elég sokat gondolkodtunk, meg szoktunk róla beszélni. Most azért van egy olyan előnyünk, ami korábban nem volt, az online tér adta lehetőség. Tehát, hogy sokkal nehezebb megszervezni helyi közösségeket, mert mindenki szerteszéllyel zizeg a nagyvilágban, de sokkal egyszerűbb összekapcsolni online az embereket. Van, amikor érezhetően nem ugyanaz a minőség, tehát hogy nem ugyanazt a szintet tudjuk mélységben hozni, mint ami mondjuk egy jelenlétiben van, de van, hogy jelenlétiben nem tudjuk összehozni a kollégákat egy térben és időben, mert hát itt Géza ennek a megmondhatója az Unidiv projektben, a Zsámbéki 2 napos megbeszélésünket, hát egy évig szervezte Géza, hogy neked mikor jó, nem jó, akkor, és ugye ott én voltam a fekete bárány, mert hogy én állandóan tele van a naptáram mindennel, és hozzám akar alkalmazkodni. Viszont sokkal könnyebb azt megcsinálni, hogy tartsunk egy elnökségig gyorsan, és akkor online összeállítjuk, és akkor nem kell hozzá nagy cécó, és akkor tudunk dolgozni. És ez egy tök jó dolog. Még egy pillanatra magam mentségére, és eszembe jutott, hogy itt a tagdíjat említettétek. Befizeted? Nem, Visszamenőlegesen? hanem azzal, hogy a tiszteletbeli elnökök sehol nem fizetnek tagdíjat, és én ebbe a tudatba értem, hogy hát nem kell fizetni, de mondom, hivatalosan soha nem léptem ki, és ezért gondoltam, hogy én tag vagyok. Az vagy. Kérdezném, hogy ki a béka a fazékban? Ki szeretne rá válaszolni? Nekem a földbéka effektus jutott rögtön eszembe. Egyébként igen, de ezt akkor kicsit kitekint, hogy ez a terminus, ez a Tóth Anikó Panna kolléganőnek a Debreceni Egyetemen a jogvédett szellemi tulajdon, ahogy most így maradjunk, tehát ezt ő dobta be. Beszélgettünk arról, hogy vagyunk mi a szociális szakmában, mint szociális munkások, mint szociális ágazatban dolgozók, és hogy az volt a reflexiónknak, és ugye ennek volt egy nemzetközi kitekintése, mert a prágai konferencián beszéltünk arról, hogy milyen helyzetben van a magyar ellátórendszer és a magyar szociális munka, és hogy több országban hasonló jelenségeket tapasztalnak, hogy kicsit egy autoriter irányba tolódunk, egy kicsit a charity lesz a szakmai professzió helyett, egy kicsit más lesz, mint amit mi szociális munkának tartunk, és hogy ezek kapcsán jött elő az, hogy évről évre, ha megfigyeljük a magyar helyzetet, mindig csak egy picivel lett rosszabb. Mindig csak egy jogszabállyal lett több, mindig csak itt vettek el egy kis jogot, most egy kicsit csak őket utáljuk, most őket kevésbé utáljuk, most másokat utálunk, de hogyha ezeket így egyben folyamatában végignézzük, akkor egy elég rémisztő képet kapunk a magyar államról, mert most így hirtelen nem tudnék mondani olyan marginalizálódott szociális munkacélcsoportot, aki ellen mondjuk az elmúlt 5-6 évben nem indult valami politikai kampány. Tehát, hogy most egy picit belerúgunk a hajléktalanokba, hogy miért tartózkodnak közterületen. Ott egy kicsit tekerünk a jogszabályon. Ha az alkotmánybíróság beleszól, akkor módosítjuk az alaptörvényt, hogy ne szóljanak bele. Akkor utána kicsit rámegyünk arra, hogy ha valaki kártérítést kap, mert szegregáció éri etnikai alapon, akkor módosítom a jogszabályt, hogy legközelebb ne kaphasson
kártérítést ilyen alapon. Aztán utána megvédjük a gyerekeinket. Tehát ez a szakmának az egyik nagy traumája volt, hogy benyújtunk gyermekvédelmi törvényként egy olyan jogszabályt, aminek a gyerekekhez semmi köze nem volt, ez nyilván az LMBTQ közösség elleni orientáció. És ahogy megyünk így az években, rengeteg hasonló, megrendszabályozzuk a szegényeket, stb. És hogy ez lépésről lépésre épül fel, és mi még egy béka ülünk ebben a lassan forrásponton lévő vízben, és nézzük azt, hogy hát még mindig csak egy picivel melegebb a víz, mint tavaly, és ezt még talán valahogy kibírjuk. Tehát innen jött a béka a fazékban. Igen. Én azt gondolom, Sanyival egyetértve, hogy az az illúzium, hogy nem mi vagyunk a béka a fazékban, tehát hogy mi legalább nem hagyjuk, hogy ragyogjon alattunk a víz, sajnos nem így van. Tehát sajnos mi vagyunk a béka a fazékban, és rotyog alattunk a víz, ugyanis ha belegondolunk, hogy egy olyan 15 évvel ezelőtt Magyarországon a 21 képzőintézmény az 7400 hallgatót bocsájtott ki egy azon évfolyamban. Ez a szám 2023-ban 1300, tehát az egy hatoda. Magyarul, hogyha nagyon kemény akarok lenni, akkor ez egy megszűnő szakma. Hát akkor mi, ha nem a béka fazékban esete ez? Tehát, hogyha nem ordítunk elég hangosan, akkor felforralnak bennünket, és lenulláznak. Mondom én, aki nem végzett szociális munkát. Tehát, hogy tulajdonképpen itt mindenkinek ordítani kellene, és ezért lett ennek a szekciónak a béka fazékban a címe. Igen. Igen, és a mai szociális munkában ugye felvetetted a kérdést, hogy mi a nehézség. Hát egyrészt ez, hogy rotyog a víz, és azért nyilván érezzük. Másrészt az, hogy annyiszor változott itt a keretrendszer, a jogszabályok, hogy ami a Masgyol konferencián is téma volt, hogy lehet így dolgozni. Tehát, hogy folyton változik az a kis keretrendszer, amiben én benne vagyok, úgyhogy ez biztos, hogy egy nehézsége ennek. Bocsánat, én még annyi kiegészítést tennék hozzá, hogy nem csak mi vagyunk a béka a fazékban, a teljes magyar társadalom ez a béka, tehát hogy együtt ülünk közösen, mert hogy azért ennek a történetnek, nekünk mint szakma különösen fáj, hogy ez minket érint, mert mi látjuk ennek a jelenségét, de hát a többiek is békák. Volt egy sztori erről az egyik ismerősöm, aki minisztériumban dolgozott, hogy nem kéne kiállni, és akkor mondta, hogy hát megint egy békás hasonlat, hogy hát a békákat sem kérdezik, hogyha csapolják a mocsarat. Igen, mondom, de előbb-utóbb mindenki lehet béka. Tehát, hogy előbb-utóbb mindenki alatt csapolják a mocsarat. Tehát, hogy van a magyar társadalomnak egy ilyen attitűdje, és én ezt a szakmában is látom visszatükröződni, hogyha nem velünk történik éppen itt most, akkor ez még oké és elfogadható, mert mások azok mások. Ajánlom mindenkinek a KFT zenekartól a Baromfi Béla című számot. Remek, nagyon jó, viccesen, de ugyanezt a jelenséget adja elő, én ajánlom mindenkinek figyelmébe. És akkor a kérdés az, hogy mi a teendő ebben az esetben, nekünk mi a teendő. Tehát én azt gondolom, hogy egy nagyon emlékezetes dolog volt nekem az, hogy egy ilyen vizuális megjelenítési formára emlékszem, egy ragozásra, ami a rendszerváltozás utáni ragozás volt, hogy én részt veszek. Mert ugye az volt a fő szempont, hogy participation, tehát hogy részt veszünk. Én részt veszek, te részt veszel, ő részt vesz, mi részt veszünk, ti részt vesztek, ők döntenek. Tehát, hogy tulajdonképpen akkor ez volt a panasz, hogy miért van az, hogy ilyen borzasztó klasszul részt veszünk, de nem veszünk részt a döntésekben. Ugye? Na most mára így változott meg a helyzet, hogy én nem vehetek részt, te nem vehetsz részt, ő nem vehet részt, mi nem vehetünk részt, ti nem vehettek részt, és ők döntenek. Tehát, hogy az, hogy idáig alakult ez a helyzet, ebben mindannyian felelősek vagyunk. Kivétel nélkül senki nem húzhatja ki magát. Ugyanennek a társadalomnak a tagjai vagyunk és részesei vagyunk, és ebben az esetben az a kérdés nekem, hogy amit a Sanyi mondott, hogy igen, ez nem a szociális munkának, csak a szociális munkának a problémája, hanem társadalmi probléma, tehát nem szociális munkás megoldásokat kell csak találni, hanem ágazatközi együttműködéseket, intézményközi együttműködést, és így tovább. Tehát mindenféle kooperációkat. Ha azt veszünk, akkor nekünk most a dolgunk talán nem az, hogy a szociális munkában
legyünk nagyon hangosak, hanem a pedagógusokért kell kiállni. Mert most az a legneuralitikusabb pont. Lehet az akkumulátorgyárakért is, persze, tehát igen, csak hogy azt kell észrevenni, hogy nem mindig köldöknézést kell játszani, nem mindig csak a saját bajainkat kell felpanaszolni, észre kell venni a másik baját, társadalmi problémákat is észre kell venni. Azt gondolom, hogy észrevesszük, de ilyen értelemben is cselekednünk kell, nem csak a saját szakmánkon belül. Köszönöm. Ehhez valakinek van még hozzáfűzni való? Én szűkebbre venném a fókuszt, mint legutóbb hozzászólásokban. Csehák Judit. Ja, bocsánat. Felállok, mert azt remélem, hogy így jobban mutatok, de minden esetre többet látok, és az elnökséget is látok mondani valóm alatt. Éppen ugye mindenki bevallotta, hogy hány éves, én büszkélkedhetem, hogy én vagyok a legöregebb, mert én 40-ben születtem, tehát 83 éves vagyok, és 50 éves munkaviszonyom alatt meglehetősen sok dologgal találkoztam. Voltak természetesen eredmények, nagyon szép kudarcok, és természetesen jókora és nagyon sok hiba is előfordult. És hát miután ennyi idős vagyok, az álmatlanság időszakában azzal trenírozom az elmémet, hogy számba veszem azokat a hibákat, mulasztásokat, amiket elkövettem. Meg hát a szép kudarcokat is. A Szociális Munkások Egyesületének a megalakulása nem tartozik ebbe a korba, tehát azért nem gondoltam rátok, mert tulajdonképpen ebbe a csoportba nem soroltam be az életemnek ezt a részét. Lehetne sok mindenféléről beszélni, és dicsekedhetnék, vagy szomorkodhatnék. Most azonban, amíg hallgatlak benneteket, tényleg arra gondoltam, hogy mi ad erőt, létjogosultságot, értelmet egy ilyen szervezetben benne lenni. Természetesen én azt gondolom, hogy miután házi orvosként 7 évig a saját szülőfalunkban voltam szociális munkás is, és a szociális tevékenység jelentős része az abban merült ki, hogy táppénzt csaltam és recepteket írtam fel a saját nevemre olyanoknak, akiknek nem volt biztosítása. Mert hiszen hát nem volt házi ápolás, és nem volt gyerekápolási táppénz, és nem volt semmiféle családsegítő egyéb tevékenység. És hát persze kölcsönadtam annak a hálóingemet, aki éppen ennek a hiánya miatt nem tudott volna kórházba menni. Ezért az a nagyon komoly tapasztalatom és meggyőződésem alakult ki, hogy az egészségügy, amelyik tulajdonképpen akkor is és azóta is hospitalizálja a szociális problémákat, mert hogyha végképp nem tudja megoldani az ember a terepen a feladatot, akkor legfeljebb egy beutalót próbál meg valahogy kiügyeskedni, bár az most már egyre költségesebb és egyre nehezebb, de nem osztom zseniális szociálpolitikusunknak és Szalai professzornak, Szalai tanár úrnak azt a nézetét, aki 1984-es, 85-ös akadémiai kutatás keretében éppen a szociálpolitikával foglalkozó tanulmánynak a vita kezdetekor azt mondta, hogy nem helyesség, hogy az egészségügyre, erre a hátrányos helyzetű Kecskére bízták a szociálpolitikát, ezt a hátrányos helyzetű káposztát. Na most én azt gondolom, hogy ennek az igazságát azóta azért vitatni lehet, mert lehet, hogy a hátrányos helyzetű káposzta eszi meg a hátrányos helyzetű Kecskét, ez most már eléggé nyilvánvaló, és azt kéne valahogy elérnünk, és azt kéne valahogy támogatnunk, megoldanunk, hogy egyik se legyen, hogy miközben együtt kell csinálnunk, és nem lehet külön választani egyik feladatot a másiktól, megnézni, hogy hogyan lehet ezt okosan. Többször próbáltunk mindenféle kutatásba hozzáfogni ennek az egységnek a megteremtéséhez, nem voltunk igazán sikeresek. Bár kétségtelen, hogy akkor, amikor decentralizáltunk döntéseket, akkor, amikor társadalmasítottunk bizonyos feladatokat, akkor sokkal közelebb tudtunk kerülni, mint bármiféle fajta központosítással és bármiféle központból diktált autoritár megoldással. Azt foglalkoztat tehát, jelenleg is engem és benneteket hallgatva, hogy mi lehet a etosza, mi lehet a igazi, valóságos és reális tartalma ennek a munkának. Szerintem az előnye az, mint az, amilyen házi orvos koromban volt, hogy a terepen dolgoztok, hogy
az, ami a társadalomban történik, az hozzátok áll legközelebb. Annál többet se riporter, se polgármester, se politikus, se tudományos kutató nem tud, mert az, hogy kinek van gondja a gyógyszerkiváltással, a rezsijével, a hozzátartozóival, a gyerekével, a droghasználatával, sorolhatnám a számos problémát, ezzel ti találkoztok. És akármennyire is nehéz, próbáltok valamilyen módon túlmenni a saját hatáskörötökön, próbáltok segíteni, próbáltok valamilyen módon részt venni az általatok tapasztaltaknak a megoldásában. Ez a helyesen mondja, hogy én azt gondolom, hogy a szociális szakma és a szociális munkás bármennyire is felvértezi magát, egyre szüksége van arra, hogy megtámassza a saját hátát. Tehát a szervezetnek az a dolga, hogy találkozzatok, hogy meg tudjátok beszélni a saját problémáitokat és a saját helyzeteteket, hogy legyen, hogy másnak a tapasztalatát, akár nemzetközit, akár hazait, lássátok, hogy mi van a világban, és hogyan kell ehhez az egészhez viszonyulni, és hát cégesen is jelentsen egy kis feloldozást, hogy a másiknak, a kollégának se könnyebb. Másrészt azt gondolom, hogy ha már egyszer beszéltek a charitynek a szélesedéséről, én magam a önkéntes munkának a bővüléséről. Teljesen mindegy, hogy hol, de meg kéne találni a szervezetnek és nektek személy szerint is a kapcsolatot és a kapaszkodókat ezekkel az emberekkel. Én 7 évig dolgoztam, és életem talán leginkább vállalható munkája volt a Vörösmarty utcai hajléktalan ellátó, ahol én tulajdonképpen krumplihámozásban világrekordot állítottam fel. Nagyon komolyan el kellett gondolkodnom azon, hogy miért nem krumplihámozóként kezdtem az életemet, ha ebben ilyen jó vagyok, és ez ennyire vállalható. De valójában az, amit ott az ember megtanult, hát nem szociális munkásként, hanem szociális önkéntesként megtapasztaltam, az számos helyen, számos mezőkben, számos kapcsolatban lett volna hasznosítható. De ezek a kapcsolatok nem működnek, hanem mindenki egyedül szenved, és mindenki egyedül próbálkozik, és egyedül bosszankodik. És ha így végignézzük magunkon, egy közös van bennünk itt, akik most itt szót kértünk, hogy az utóbbi 10 évben senki meg nem kérdezte, hogy tudnék-e segíteni, hogy van-e valamiről véleményem, hogy elolvasnék-e valamit, hogy részt vennék-e valamilyen témának a megvitatásában. Tehát azt gondolom, hogy nem támaszkodunk a másik tapasztalatára és a másik. És ez nekem is gondom és problémám. Mert azzal nem oldom meg a saját a gondomat és problémámat. Mondjuk a Covid miatt kerültem ki a hajléktalan ellátásból, mert természetesen megszüntette a pénzügyi támogatását, ez egy egyházi szervezet volt a kormány, és azóta nem esznek a hajléktalanok, tehát nincs szükség a krumplihámozásomra. De emellett az nem megoldás, hogy otthon ülök, begugózom, és nem jutom ki az M1-et és a Magyar Rádiót, és a CNN-en próbálom megtudni, hogy mi történik a világban. Tehát, ha a szervezet a saját tagjai számára tud biztosítani kapaszkodókat, hogyha tud találni szövetségeseket, hogyha bár alig van, de tud kapcsolódni hazai vagy külföldi kutatásokhoz, hogy legyen megbízható, számszerűsíthető, a nemzetközi tapasztalattal is gazdagított tudományos háttere a munkátoknak, az borzasztóan fontos, mert amikor azt mondtam, hogy na hát persze nincs mit dicsekedni, mert jókor voltunk jó helyen, könnyű dolgunk volt. Igen, azért volt könnyű dolgunk, mert volt egy akadémiai kutatás 1985-ben, amelyik azt mondta, hogy kell a szociális szakma és kell a szociális minisztérium, és voltak olyan nevű kutatók ebben a bizottságban, mint a Ferge Zsuzsa, mint a Szalai Sándor, mint a Cseszombaty László, mint a Gajerné Anikó. Tulajdonképpen enélkül a megerősítés nélkül az ember nem lehet igazán bátor, nem lehet igazán önbizalma, nem lehet igazán hatásos a fellépése. És nem politizálnunk kell, hanem szövetségeseket keresni és segítőtársakat keresni. Mert egy dologban azért fantasztikus a szakmátok, hogy hasznosak vagytok. És tényleg
megélni idősen a legnagyobb és a legkomolyabb örömforrás és a legfontosabb életérzés az, hogy van valaki, akinek szüksége van rátok, aki nélkületek nem boldogul, nélkületek nem méltóság teljesen tudja befejezni az életét. És ez nagyon kevés szakmának van ilyen etosza, úgyhogy erre büszkének kell lenni, én gratulálok, és borzasztó jó dolog, hogy ennyien vagytok, és én mind fiatalok vagytok, és nem 83 évesek. Édesdrága, minden szabad igaz, egy nagy probléma van, hogy a dolog, tehát minden dolog két félen múlik, és én emlékszem arra, hogy az itteni rendezvényünk már 10 éve megy vissza, 3 éve igazán kitartóan próbáljuk idehívni az egyházi szolgáltatókat, és nem veszik az adást, tehát nem jönnek el. Egyszerűen nem jönnek el, amit én vérgáznak tartok. Tehát egyszerűen elképesztő, hogy így működik a világ. De hogy most az jut eszembe, hogy a TASZ-nak van egy nagyon jól dokumentált esettanulmánya, ami arról szól, hogy azt hiszem Korlát nevű kis településen van egy sok gyerek, 7 gyerekes cigány család, ahol a papát, cigánypapa, cigánymama, tehát telepen élnek, összedől a ház, és akkor a helyi foci csapatnak az edzője, meg a vezetője azt mondja, hogy gyertek a öltözőbe, aludjon a család addig, amíg építünk nektek egy házat. Korlát nevű településen, ami egy kis gatyányi kis település, épül egy szociális bérlakás ennek a cigány családnak. Nem hallottunk ilyenről. Eszméletlenül jó. És akkor a 7 gyerek beköltözik a foci öltözőbe, majd utána kiderül, hogy megáll 3 darab kocsi a focipálya közepén, és a 7 gyereket a 3 autóval 3 felé elviszik nevelőszülő családhoz. Ez dokumentálva van, a Boros Anna dokumentálta a TASZ-ban. És akkor elviszik 3 különböző, azzal az indokkal, hogy a család nem lakásnak megfelelő épületben lakik. Miközben a polgármester imádja a családot, az iskolában rendben vannak a gyerekek, szeretik őket, az óvodában szeretik őket, a foci csapat rend, hiszen hát mindenki egybe van. Csak épp az új szolgáltatónak kell 7 darab gyerek. Az összes hajamszála az égnek áll. Igen, nehéz most erre rá csatlakozni, ugye, hogy a szegénység miatt nem lehet kiemelni gyermeket a családból, című sztori. Igen. Nekem az lett volna a következő kérdésem, hogy mi ma az Egyesületnek a legfontosabb dolga, és az előző hozzászólásban szinte csak erről volt szó, hogy a összefogása, a szövetségeseknek a megtalálása. Igen, a kutatásokhoz kapcsolódás, nemzetközi háttér, és hogy akkor kinyitjuk most így a beszélgetést, és a legelső kérdésem az volt, hogy mit jelent számotokra a szociális munka, hogyha ennek bárki ehhez szeretne hozzászólni, én nagyon szeretném azt hallani, illetve erre a kérdésre, hogy mi ma a legfontosabb dolga az Egyesületnek. Köszönöm szépen! Veszélényi Judit vagyok, valószínűleg nem ismerek. Egész idő alatt az a vágyom volt, és köszönöm a lehetőséget. Igen, köszönöm. Hogy elmondjam, én egy kis egyszerű ember vagyok, hogy én azt tapasztalom,
más nincs, egy telefonszám. Körülbelül egy évben 1000 olyan ember van, aki valamit kap lelkileg, testileg, szellemileg, érzelmileg. Most ezt csak azért mesélem el, hogy hát ha valaki ma úgy megy haza, hogy jé, azért ebben az országban van ilyen, és 0 forint nincs költsége. Nincs költség. Például most egy olyan kezdeményezés történt, hogy csinálnánk egy olyan közösségi házat, hogy akárhol az országban, ha van önkormányzati tulajdonban például olyan ház, lehetőleg több szobás, de semmi elvárás, ami műd. Tehát csak költség van vele, mert ugye még ha nem használják, akkor is azért bizonyítani biztosítást kell vezetni. Tehát, hogyha van egy ilyen ház, akkor van egy ilyen felajánlás, hogy léteznek idősek, akik jó állapotúak, tehát nem állnak meg könyvelőhás, hanem jó állapotú, és tudja, hogy előbb-utóbb viszont megöltözik. És arra gondoltak ezek az idősek, hogy egy-egy ilyen szobát ők igénybe vennének, annak gondoskodnak a fenntartásáról, tehát hogy legyen vízbiztosítás, elivadó, stb. És így próbálják magukat érzelmileg, pszichésen ráhangolódni arra, hogy majd ha bekerül idős otthonba, hogy akkor ott jól érezze magát. Ez például egy kezdeményezés, megkerestünk önkormányzatokat ismeretségi körben, és egyelőre még az a probléma, ezt most jól tetszik hallani, hogy azt mondják, hogy az ötlet kiváló, mert ugye az államnak akkor csökken a költsége, ezeket a házakat akkor neki nem kell fizetnie semmit, mert a benne levők azok megcsinálják. Csak ott van a probléma, hogy az a furcsa, hogy nem kérünk pénzt. Tehát nem az, hogy most még milliókat kérünk felújításra, hanem ezeket olyanok vennék igénybe, aki a saját kis részét fedezi anyagilag. Még azt is felajánlottuk, hogy aki oda beköltözik, hogy annak se kelljen plusz pénz, hogy ő a saját lakásának egy részét például kiadhatja, és abból a pénzből a saját lakását is nem tudja tartani, amikor kedve van hazamegy aludni a eredeti lakásába, és közben ez a közösségi ház működne. Ez csak egy példa. Köszönjük szépen a hozzászólást, ez jelenti önnek a szociális munka, tehát akkor most jól értem. Köszönöm, hogy meghallgattak, remélem nem voltam túl hosszú. A mi időszakunkban egyetlen szociális munkás létezett, vagy volt, aki végzett, úgy hívták, hogy Péter Gábor. Kérdezzük most őt, hogy ő mit gondolna arról, hogy a szociális egyesületnek mi a dolga, a hóhétnak azt a helyzet. Visszakapod. De akkor viszont élek a lehetőséggel szerveztek, és külön megszertettek köszöntőt, aki, hát jó, ma két emberről beszélünk, amikor egy Sákiditról és a rengeteg fontos emberről, akik a szociálmunkát megalapították. És a hozzászólás is arról szólt tulajdonképpen, kiegészítő, hogy fogjunk össze, ugyanak az egyénnek mekkora szerepe van. És én egy kicsit erről szeretnék beszélni. Gajer Anikó és Csákidit nekem mindig az a két ember volt, akik nem könnyű időkben lehetővé tették, hogy tulajdonképpen a rendszeren belül a reformoldalra álljanak, és szövetséget kössenek mondjuk a strukturális rendszeren kívül levő magánemberekkel. De Anikó a minisztériumnak volt főosztályvezető, a szociális minisztérium, vagy munkaügyi minisztériumnak volt főosztályvezetője. Tehát magasrangú minisztériumi ember ebből a pozícióból csinálta meg a családsegítő klubot, amire nagyon helyesen beszéltem. És ehhez kapcsolta azokat a már telepen dolgozó embereket, akik tulajdonképpen tagjai lettek ennek az új kezdeményezésnek.
szeretnék egy nevet mondani, még nem húzott el, dr. Gondos Anna Panné, aki nagyon fontos szerepet játszott, sajnos ő sem él már. Mi 74-ben kerültük össze a harmadik nevelési tanácsadóban, és aztán dolgoztunk Gajer-Anikóval a különféle kísérletekben, és ebből nagyon sok minden kijött. És Anikó pontosan azt mutatta, amire a hozzászólás vonatkozott, hogy ha egy ember valamilyen ügyességgel meg tudja azt a pozíciót, föl tudja a pozíciót használni, akkor az egy hatalmas emberiség. És Judit pontosan ugyanezt csinálta. Elképesztő történetek kötődnek a nevéhez, amire András nagyon jól, hogy elmondtad ezt a jelentet, de maga élete is, hát csak nagyon röviden, az, hogy én el tudtam menni, mire Géza utat, el tudtam menni 85-ben tanulni szociális munkát, az egyesekből Juditnak köszönhető, ugyanis elfektette a rendszer az én ösztöndíjkérelmemet, országos ösztöndíj tanács, és az utolsó pillanatban az utcáról fölhívtam dr. Csák Juditot, nem is segítem. Szakszervezeti vezető volt, hallottam a rádióban, egy új hang. Bocs, hogy zavarba hozom Juditot, nem szeretnél szenvedetség. Tehát a történet, hogy Oké. Szóval minden esetben teljesen ismeretlenül hallva a rádióban ezt az új hangot, aki nem úgy beszélt, mint az akkori idők szakszervezeti vezetői, hanem emberi hangon. És az utcáról fölhívtam, és mondtam neki, hogy ez a helyzet, hogy tudna-e fogadni. Azt kérdezte, hol vagyok. Nem, itt a szakszervezeti székház előtt, a Dózsa-György úton. Hát akkor föl tudna jönni? Úgy jöjjön föl tudna jönni? Hát fölmentem, és akkor 5 perc múlva ott álltam dr. Csiráki előtt, álljon, ahogy micsoda helyzetbe kerültem, és elmondtam ezt a történetet, aki ott helyben fölhívtanak országos hivatalnak a vezetőjét, és a következő módon, ahogy a török Iván stílusában, úgyhogy a Boszorú Géza stílusában, hogyan lehet átfordítani a helyzetet. Itt van nálam a Hegyesi Gábor, fiatalember, aki Gábort önökhez ezt ösztöndíjkérelmet. Valószínűleg eltűnhetett ez az ösztöndíj, nem nézne utána. Másnap délután futározta ki az engedélyt, és így kerültem aztán Ausztráliába, és hoztam haza a szociális munka oktatási koncepcióját, ami megint hova futott ki, addigra a Judit ugye már még magasabban volt miniszterelnök helyettes, és lett ez a 3 szintű szociális munkás képző, grémium, egyetem főiskola, és amiről az Iván beszélt, a középszintű. És így lett, aztán engedtem egyszerűen én írtam, tehát engedtem mások. És akkor ennek alapján szívják a fiatal szociális munkás hallgatók a vérét, úgyhogy itt ülnek a felelősök, lehetünk venni. Na, és Gajer Anikó aztán az első elnöke lett a Szociális Munkás Egyesületnek, amikor 88-ban megalapultunk. Hát ez egy óriási időszak volt, és nagyon, nagyon lelkesek voltunk, és nagyon boldogok voltunk, és nem hittük volna, hogy a horizonthoz közeledünk. Hát akkor nyilvánvalóan úgy gondoltuk, hogy a szociális munkának megcsináltuk az alapjait, a képzés és a tevékenységek is, és hogy ránk szükség van, hogy nem létezik. Hát, hogyha az akkori minisztérium megkérdezte, hogy mit gondolunk bizonyos dolgokról, akkor nem lehet, hogy majd egy demokratikus átalakulás után, több pártrendszerben a szociális szakma egy lenézett, lenulázott, kiszorítandó szervezet lesz. Úgyhogy igazából itt a Herceg majd viszi, gyorsan befejezem, hogy majd bekapcsolat. Tehát, hogy mit csinálni ma, ha most aktívan benne lennék, vagy benne is ő. Szerintem minden elhangzott. Amit Géza, te mondtál, és megerősítetted, össze kell fogni mindenkivel, aki egyetért, hogy értéket őrizni kell. Nem a szociális munka van válságban, ez senki ne vegye magát. A szociális munka nincs válságban. Tudjuk, mi a jó szociális munka, tudjuk, hogyan kell csinálni, ki vannak találva a módszerek, a kiégés ellen, lényegében ismerjük a szociális munkát. A rendszer van válságban abból a szempontból, hogy nem a
Védjük magunkat, hogy ne égjünk ki. Fogjunk össze másokkal, akik ugyanezt gondolják. Tartsuk a lángot, meg fog változni ez is. Anna 74-ben még nem gondoltuk, hogy lesz 89. Lehet. Most nem gondoljuk, hogy lesz 2030. Lesz. Jó, ezt üzenem magunknak. Köszönöm. Én viszont látom Herzog Máriát a képernyőben, úgyhogy szerintem moderátort arra kérjük, hogy tegye fel a Marinak ugyanazokat a kérdéseket, amiket mi ugyan megválaszoltunk, de ő kimaradt ebből, úgyhogy egy gyors villámkérdés, villámválaszra adjuk meg neki a Jó, lehetőséget. rendben. Köszönöm. Tehát akkor azok voltak a kérdések, hogy mi az, amire a legbüszkébb így az elnökség alatt, mi az az eredmény, amit említene? Wow! Ezen nem gondolkoztam néhány évtizedet, úgyhogy ez, hát azt gondolom, hogy mindannyian azt gondoltuk, hogy előre kell legyünk és nem hátra, és hogy hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy Magyarországon az a kultúra megteremtődjék, ami a segítésnek ez az újfajta módja, és az önszerveződés és a szakmai öntudat az alakuljon és fejlődjön, és ehhez azt gondolom sok tekintetben hozzá lehetett járulni akkor. A másik dolog pedig az volt, hogy ismertessük meg és szerettessük meg a szociális munkát, mint tevékenységet, és hogy ez elfogadottabbá váljék, és szóval ugyanazt a presztízst és helyet foglalja el, amit más egyébként foglalkozások. Igen, mi a legfontosabb ma, ami az Egyesületnek a dolga? Hát azt gondolom ugyanaz, mert egy kicsit sajnos visszamentünk az időbe, és ha megnézzük a szociális szakma helyzetét, akkor az még az egészségügynél és az oktatásnál is rosszabb állapotú, tehát minden tekintetben, a jövedelmek tekintetében, a presztízs tekintetében is. A másik dolog, amit nagyon fontosnak tartok, hogy azért egy kicsit ki kell szélesíteni a látókört, és azt érzékelni, hogy a világban mindenhol nagyon válság van a segítés terén, és én nagyon örülök annak, hogyha azt az optimizmus erőt tudjuk vetíteni, hogy majd ez újra jobb lesz, de én pillanatnyilag azt látom, hogy devalválódik a segítésnek a helye és a szerepe, illetve a támogatottsága, és hát egyrészt tényleg nagyon fontos lenne, hogy mindazok, akik nehezített élethelyzetben vannak, azok a saját erőforrásaikat tudják mobilizálni segítséggel adott esetben, ha erre van szükség. De a másik oldalon pedig valóban ez szolidaritás és az együttműködést kéne megerősíteni, mert az nagyon rossz állapotban van jelenleg. Tehát azt vélelmezem, hogy nagyon elment a hangsúly a másfajta teljesítmények felé, és az életminőség a sokkal kevésbé számít értékként. Természetesen, mivel én a gyerekvédelemben dolgozom, tehát külön hangsúlyoznám, hogy a gyerekek helyzete az egészen katasztrofális, persze sok más társadalmi csoport is, de hogy a gyerekek indulási esélyei olyan mértékben romlanak, nem csak nálunk, hanem mindazokon az országokon, ahol nem veszik komolyan az első évek jelentőségét, hogy ebben az egyesületnek sokkal hangosabbnak kellene, hogy úgy mondjam, lenni, sokkal jobban kellene tudni mindazokat az információkat terjeszteni és megerősíteni az ebben való hiteket, amikről mi azt gondoljuk, hogy fontosak és képviselendők. Mit jelent az ön számára a szociális munka? Hát, ugye, azt gondolom, hogy egy olyan nagyon fontos tevékenységet, amelyik támogathatja azokat, akiknek szükségük van mindenféle segítségre, de ugyanakkor azt is tudom, hogy a több évtizeddel ezelőtti megközelítésemhez képest sokkal nagyobb hangsúlyt fektetek ma arra, hogy a szociális munka is úgy gondoljak, mint amelyik elsősorban a kliensek szükségleteire
nem mi akarunk akkor is segíteni, amikor nem biztos, hogy ugyanazt értjük a szükségletek, a segítés jó formái alatt. Ezt nagyon fontosnak tartom, és azt is, hogy hát természetesen nagyon fontos lenne, ezt is elmondtuk már nyilván, hogy a többi szakmával összefogva interdisziplinárisan gondolkozzunk, mert ez a fajta tevékenység nem működtethető magában. Tehát azt nagyon fontosnak tartom, de nem gondolom, hogy önmagában megoldja a problémákat sajnos. Igen, köszönöm. Egy újabb körkérdéssel mennénk, hogy mit üzennétek Pintér Sándor belügyminiszternek? Továbbadok. Én azt tudom mondani, én az előző, amit mutattam, én ezt üzenném neki, hiszen én ezt ezért is hoztam, hogy én ezt felragasztom majd ide a falra a Pintér Sándor kép alá, aztán utána az történt, hogy levették a Pintér Sándor képet, úgyhogy nem tudtam kiragasztani. De én megértem a háznak ezt a tevékenységét, tehát hogy most egy ilyen korszakban élünk, amikor azt gondoljuk, hogy nem lehet politikai véleményt nyilvánítani. Én azt gondolom, viszont ezzel szemben minden tevékenységünk valamilyen mértékig politikai, ez is, tehát az, hogy én felmutatom ezt, ez nyilvánvaló, és az, hogy teszünk érte a Szociális Munkások Magyarországi Egyesületében, az is egy politikai tett, nem csak szakmapolitikai. Köszönöm. Én csak annyit üzennék neki, hogy a jót tartsa meg és ne akadályozza a kibontakozását. Például a társadalom tagjai közti segítő kapcsolatoknak. Én négy minisztérium, kétszer baloldali, kétszer jobboldali minisztérium, kormány minisztériumának a háttérintézményben dolgoztam, és akkor volt alkalmam nem üzenni, hanem elmondani a véleményemet. Ezért nem üzenek most semmit, magunknak üzenem azt, kapcsolódva ahhoz, amit Herzog Mária mondott, hogy amikor én elnök voltam, akkor volt egy egészen sajátos helyzet, egy véletlen az én személyemből következett, hogy egyszerre szimultán voltam elnöke 4 egyesületnek. A Szociális Munkás Egyesületen kívül a Mentálhigiénés Egyesületnek, a Szupervizorok Társaságának és a Személyközpontú Pszichoterápiás és Tanácsadási Egyesületnek. És úgy gondolom, hogy ez rajtam keresztül szinergikus hatást gyakorolt mind a 4 egyesületre. És ezért is mondtam, hogy kapcsolódok Herzog Mária megjegyzéséhez, hogy itt szakmáknak összefogni kell. Amikor én szorgalmaztam a szociális szakemberek lelki egészségfejlesztését, maguknak, a szociális szakembereknek a lelki egészségfejlesztését, mert ezáltal a kliensek lelki egészségét is fejleszthetjük. Amikor a szupervízió széleskörű alkalmazását azért támogattam, mert ezt tartottam a szociális tevékenység, a szociális munka minőségfejlesztése hatékony eszközének. Amikor a szemléletemet meghatározta a Rogersi személyközpontú megközelítés, vagyis, hogy minden személy feltétel nélküli és pozitív elfogadása, a lényeg függetlenül, minden mástól most nem sorolom fel a szokásos dolgokat, hogy mi mindentől függetlenül fogadom el a személyeket, akkor azt gondolom, hogy most is erre, és még ennél is szélesebb szakmai összefogásra lenne szüksége az Egyesületnek. És még ugye amikor szó volt arról, hogy mit tartok, mire vagyok legbüszkébb? Arra, hogy most itt ülünk. Ugyanis én néhány kiváló kollégámmal együtt a nemzetközi kezdeményezés után a 90-es évek második felébe meghonosítottuk a szociális munka napját. És megrendeztük az első ilyen nagy rendezvényt. Sajnos a pontos évszámra nem emlékszem. De azt gondolom, hogy az, hogy van szociális munka napja, és vannak ezek az rendezvények, ahol együtt ülünk és ünnepelünk, mert ez lényeges, hogy ez nem csak nap, hanem egy ünneplés.
Ez hozzájárul a szociális munkások, egyáltalán szociális területen dolgozók szakmai identitásának az erősítéséhez, és tovább megyek, a szociális hivatás méltóságának a hirdetéséhez. Ez nagyon fontos, hogy ennek a szakmának a méltóságát hangsúlyozzuk, és hogy ezen a területen dolgozók maguk is érezzék ezt a méltóságot. Az utóbbi 2-3 évben alkalmam volt szupervizorként szinte az egész szociális szakmá intézményrendszerére rálátni. Majdnem mindenféle intézményben végeztem szupervíziót, és volt egy kicsit keserű tapasztalatom, hogy az ott dolgozókra, különösen az alacsonyabb képzettségű szinten rendelkezőknél azt tapasztaltam, hogy a szakmai önbecsülésük hiányos. És gyakran találkoztam éppen a hivatástudat hiányával. Tehát az is fontos lenne, hogy ezt erősítsük, de nem csak magunk között, ennél több, és akkor ennek a szociális munkanapjának is ez lenne a másik feladata, meg az Egyesületnek is szerintem a másik feladata, hogy a társadalom jobban megismerje, az egész társadalom jobban megismerje és megbecsülje a szociális szakembereket, és ezért szerintem ki kéne dolgozni a szociális szakma promotálásának a programját. Ez egy egyesületi feladat lehetne. Hát ez egy kicsit nehéz kérdés, hogy mit üzenünk Pintér Sándornak. Én először a szakmának üzennék, csatlakozva az előttem szólóhoz, hogy először is szerezzük vissza a szakmánkat lélekben, és legyen egy jövőképünk, hogy mit szeretnénk. Tehát anélkül semmit nem tudunk se. Tehát az, hogy minden évben rácsapunk az asztalra, hogy szeretnénk fizetésemelést, ez nem oldja meg az ágazatnak a problémáit. Az kellene, hogy legyen egy szakmán belüli konzultáció, beszélgetés, vita, párbeszéd arról, hogy mi hogy képzeljük el a szakmánkat mondjuk 2030-ban. Hogy képzeljük el a magyar ellátórendszert 2030-ban. Ráfér egy kis tatarozás a rendszerre, erről én rendszeresen írogatok erre-arra, kiélve a saját kis fantáziáimat, és hogyha tudunk egy víziót, egy jövőképet alkotni saját magunknak, na akkor ezt megüzenjük az államtitkárnak és a belügyminiszternek. Nyilván sorolhatjuk a raktapaszokat, amit a kisebb-nagyobb sebeinkre felsorolunk, jövő héten megyünk szájfülésre, bérezés ügyben, tehát hogy ott azért el fogjuk mondani, hogy azért mégiscsak, amit délelőtt a plenárison beszéltünk, hogy azért mégiscsak a dolgozók fizetése, a finanszírozások, egyebek témákról kellene beszélnünk, de ezeket én azt gondolom, hogy ezek ilyen apró kis raktapaszok, amiket a kis sebeinkre rakjuk, az kellene, hogy legyen egy saját jövőképünk, amit föl tudunk kínálni az ország társadalmának és akár a politikának, és hogy mi szociális munkások ezt tudjuk nyújtani, és akkor ebben kérünk támogatást. Nagyon. Abban, hogy megerősödjenek,
a hozzászólást, és akkor... Igen, köszönöm. Elérkeztünk a szülinapnak egy nagyon fontos momentumához, méghozzá a torta bontáshoz, a torta megszegéséhez. Én azt hiszem, hogy itt a jelenlegi elnök összejegyzetelt, és az ex-elnököknek pedig nagyon szépen köszönjük a sztorikat, és az ő véleményüket, és az üzenetet a mostani szociális munkások részére, és akkor a torta evés közben pedig még lehet folytatni a további beszélgetést. Köszönjük szépen! Mariát meg Online küldjünk egy tortát.